Kicsi, de összetartó közösség vagyunk. Itt egész nap együtt lehetünk, és nem csak zenélhetünk, de zenekarainkkal és kórusunkkal sok-sok közös fellépés élményét élhetjük meg együtt. Szakgimis tanóráink alatt pedig mindemellett ugyanazt a minőségi tudást szerezhetjük meg, mint más gimnáziumokban. Igazi csapatmunka, hatalmas élmény, amikor együtt szólal meg a zene, s közben megtapasztalhatjuk az összhangot és az egymásra figyelést.